az agymanók világából. Derű vagyok. Ez a fejhadiszállás. Itt dolgoznak Riley érzelmei, többek közt én. Őj, undor! Ó, harag, írd alá a felhatalmazást. Majd előbb-utóbb. Mielőtt megismertük Riley új érzelmeit, De sok emlék van, amire ráfér egy kis finom hangolás. Azokat átküldjük az álomstúdióba. ott voltak az álomkészítők. Kérlek, fáradj beljebb! Álmokat rendezek Riley fejében már. Mennyi év vagy? 10 éve? Riley 2 éves kora óta. Riley a kanapén fekszik, a nagy takarójával! Mindenki a helyére! Riley mindjárt elad! Jöhet a zene! Jól van, emberek, Riley elaludt, és felvétel. December 11-től. Zack Riley vígjátékrendezője, Cheng mindent izgalmassá tesz, a rémálom rendezőn Gigi pedig rémisztő. Igen, Zeninek hívnak. Sejthetik, hogy betűzöm. X-E-N-E. Álmodozásokat rendezek, és elég jókat. Oh. A szél, maga a zene. Bocsi, de nekünk igazi mit álmot kell csinálsz? csinálnunk. Kizárólag a Disney Pluszon. Nincs elég álomsiker. Oké, lássunk munkához. Elhívnál a bálba, Riley. Álomcsapat! Igen, Last Josh! Elég volt belőled. Kezdődik a varázslat. Álomstúdió az agymanók világából. 4 részes limitált sorozat. December 11-től. Ha nem a ma esti álom lesz a legművészebb, amihez Riley-nak valaha szerencséje volt, egész biztos áthelyezlek az agykihagyhoz. Ez a szék volt. Kizárólag a Disney Pluszon.